Királynők és királyok útja, a londoni Mall, ami egyenesen a világ egyik hatalmi központjához, a Buckingham palotához vezet. Még ha vesztett is csillogásából az uralkodók világa, mégis minden nap tömegeket vonzanak történelmi falak. Már egy évszázaddal ezelőtt is, amikor Viktória királynő hatalma csúcspontján állt, amikor teljes dicsőségében ragyogott a birodalma, már akkor is voltak a kulisszák mögött még hatalmasabbak, akik országhatárokon átlépve irányították a világpolitikát. Akkoriban, akárcsak most, csak néhány száz méterre éltek a királyi lakosztályoktól. A világ titkos urai. A Rothschildok. Siegfried Aust filmje. Ennél a kandallónál nemrég még Bill Clinton melegedett. Itt a St. James Parkban, London legelőkelőbb negyedében szívesen találkoznak a világ hatalmasai, hogy elrendezgessék a globális gazdaság zsinórpadlását. Ide alig engedtek be eddig kamerát. A házat Jacob Rothschild, a nagy család feje vette át Lord Spencertől, Lady Diana apjától, és 50 millió fontért restauráltatta. Több mint egy évre és sok-sok tárgyalásra volt szükség ahhoz, hogy Jacob Rothschild kameránk elé álljon, mert a diszkréciót a Rothschildok nagy becsben tartják, és rendkívül jól alkalmazzák. Tudja, mi az utóbbi 50 évben nagyra értékeljük a nyugalmat. Szívesen élünk csendesen és visszavonultan. Más volt a helyzet a 19. században, amikor a Rothschildok még keresték a nyilvánosságot. Azóta szerényen élünk, több mint szerényen, zárkózottan. Nincs a világon még egy család, amelynek nevéhez annyi legenda kötődik, amely nem királyi származása ellenére akkora hatalomra tett szert, mint ez a dinasztia. Ha valahol a világon egy Rothschild utód születik, 150 millió dollár a babakötvénye. Vajon mit jelent egy Rothschild számára Rothschildnak lenni? Nagyon sokat. Mindenek előtt felelősséget. Azt, hogy kötelességünket tisztességesen teljesítjük, hogy üzletünket hatékonyan és vállalkozó szellemben folytatjuk. Nagy a felelősségérzetünk a zsidó közösségért is. Alapítványaink nagy beruházásokat támogatnak Izraelben. És komolyan kötelez minket az örökségünk is. A Rothschildok pályafutása 200 évvel ezelőtt kezdett el üstökösként felívelni a brit kontinensen. Véghez vitték a 19. század legnagyobb spekulációs üzletét. Ők finanszírozták a brit kormány számára a Szuezi csatorna megvásárlását. 24 órán belül folyósították készpénzben a 4 millió font sterlinget. Egyedül ők voltak képesek erre a világon. Ez 1857-ben történt. Alig 20 évvel előbb vonultak be az alsóházba, és 1885-ben már nemesi rangot adott nekik Viktória királynő, így a Lordok házában is helyet foglalhattak. A Rothschild az egyetlen család a brit történelemben, akiknek megengedték, hogy megtarthassák zsidó nevüket, mert egyébként mindenkire nézve kötelező, hogy angol szász nemesi nevet válasszon. A Rothschildoknak sokszor volt nagyobb hatalmuk, mint az európai királyoknak vagy hercegeknek. Jó ideig járta az a mondás, hogy egyetlen uralkodó sem képes háborút indítani a Rothschildok beleegyezése nélkül.
Ez azért kétes igazság, mivel a család üzleti érdekeivel többnyire a béke megtartása állt összhangban. Így nekik is köszönhető, hogy Napóleon után gyakorlatilag egész Európában beköszöntött a béke. Mondhatnánk a 100 éves béke. Erre joggal büszkék a Rothschildok. A Rothschildok feltűnés nélkül, de annál határozottabban irányították a nagypolitikát. Ez az ajtó mindig nyitva állt előttük. A Downing Street 10-es szám alatt a brit miniszterelnök rezidenciáján folytak a tárgyalások Izrael állam megalapításáról, és bizony a Rothschildok gyakran voltak jelen más nagy horderejű döntéseknél is, amikor Nagy-Britannia vagy a világ sorsa forgott kockán. A kívülállók erről szinte sohasem értesültek. Ez a család alapította az első világhálózatot. Már 150 évvel ezelőtt gyakorlat volt náluk a globalizáció, akkor, amikor még nem is volt szó erre. A sok különálló nemzetgazdaság környezetében létrehozták a világgazdaságot, és mindig a határokat átlépve kereskedtek. Mindez több mint 250 esztendeje kezdődött Frankfurtban. A cég megalapítójára, Mayer Amschel Rothschildra csak egy egyszerű sírkő emlékeztet a zsidó temetőben. Ám a dinasztia megalapítója máig példakép, még a Lord számára is. Ez a két kép emlék a régi házunkról, a Judengasséból, az eredeti Rothschild házról, a frankfurti gettóban. Nagyjából ilyen képet mutatott annak idején a gettó. Szorosan összezsúfolt házakból állt, így is mutatva, hogy a város nem volt éppen barátja a zsidóknak. Ebben a Zöld pajzshoz címzett házban kezdődött a Rothschildok világra szóló sikere. Ez volt az első bankházuk. A Judengassén már csak néhány maradvány emlékeztet az épületre. Ma múzeum áll itt. Egyetlen más család sem adott annyit Frankfurtnak gazdaságilag és kulturálisan, egyetlen család sem adott annyi önbizalmat a zsidó származásúaknak, mint a Rothschildok. A Rothschildok számára Anglia volt biztonságos. Ám nem csak a biztonságot jelentette számukra, hanem innen tudták megszervezni a zsidó gyerekek kimenekítését. Itt tudták számukra menedékül adni a Wedderstone Manor kastélyt. Elmondhatjuk tehát, hogy a Rothschildok gazdagságukat, amit a társadalomtól szereztek, így módon emberbarátként vissza is adták a társadalomnak. E falak mögött ma a világ legnagyobb műkincsgyűjteménye található. Azért, hogy biztos jövője legyen a gyűjteménynek, a kastélyt és a műkincseket az államnak ajándékozták a Rothschildok. A fenntartásról azonban így is saját alapítványuk gondoskodik. A Rothschild villákból Frankfurtban csak ez az egy palota áll már, és tanúskodik az egykori pompáról. A második világháború bombázásai minden mást elpusztítottak. Ma már a bankpaloták árnyékában húzódik meg a ház, amelyet egykoron a Rothschildok a városnak ajándékoztak, majd közkönyvtárként működött. 10 évvel ezelőtt itt rendezték be azt a zsidó múzeumot, amely a látványos bankárkarrier dokumentumait mutatja be. A Rothschildok 2 generáció alatt létrehozták a legnagyobb magánbankot, nagyobbat, mint bármelyik európai vagy amerikai bank. Képzeljük csak el, hogy 1804 és 1904 között egyetlen évszázad alatt a Rothschildok 1,3 milliárd angol font sterling értékű kölcsön nyújtottak különféle államoknak. Ez mai értékben körülbelül 60 milliárd euró. Ilyen nem volt sem a Rothschildok előtt, sem a Rothschildok után, sem Amerikában, sem Európában. Ez természetesen irítséget és mitoszokat szült. A siker kulcsa a gyors kommunikáció és a jól működő titkosszolgálat volt. Amikor a Rothschild fiúk Európa szerte működni kezdtek, akkor az öreg Salomon Bécsbe költözött, a Duna-menti monarchia hatalmi központjába. James Párizsba ment, Frankfurtban pedig Amschel vette át az apai üzletet. A brit birodalom fővárosában Náthán működött. Károly Nápolyban dolgozott, és hamarosan felvette az üzleti kapcsolatot a Vatikánnal is.
Pályafutásuk kezdetén a Rothschildok bizony kemény üzletemberek voltak, és néha nagyon kockázatos spekulációkba bocsátkoztak. Attól sem riadtak vissza, hogy vetélytársaikat csődbe kergessék, még ha azok zsidók voltak is. Ha kellett, királyokat, hercegeket fosztottak meg trónjuktól, ha kellett, újságokat vásároltak fel, egész parlamenteket vesztegettek meg. Ez szokásuk volt akkoriban. A módszereik láttán joggal állíthatjuk, hogy messze áll tőlük az üzleti tisztesség. Legalábbis az alapító időkben. Szóval igazi dinasztia alapítók voltak. Ha kellett, övön alul is ütöttek és kegyetlenkedtek. Ez lehet az egyik oka annak, hogy nem szívesen nyitják meg magánarchívumaikat, mert akkor folt eshetne a hírnevükön. Az alapító még a szűk gettóban élt, fiai azonban már feltűnő palotákat építettek. Az angoláktól eltérően Franciaországban szívesen mutogatták vagyonukat a Rothschildok. Úgy éltek, mint a királyok, zajos bájaik máig legendásak. Hivalkodó életstílusukat még a 20. század 70-es éveiben is folytatták. Aztán változtak az idők, és velük együtt a Rothschildok is. A palotát oda ajándékozták a Párizsi Egyetemnek. Persze ők attól még a francia elit tagjai maradtak. Azt gondolom, hogy magától senki sem lesz az elit tagja. Mindenkinek ki kell harcolnia ezt a státuszt. Tudunk arról, hogy hírneves családok gyermekei elfajzottak. Sohasem fognak az elithez tartozni. Az elithez csak azok tartozhatnak, akik méltónak bizonyulnak erre. Elismerem, ha valaki manapság híres nevet visel, azzal mondjuk kiváltságosként viselkednek, és ez többnyire előnyt jelent az életben. Így talán könnyebb olyan pozíciókat szerezni, amikről mások akkor is lemaradnak, ha egyébként intelligensebbek vagy méltóbbak lennének arra. Ez azonban önmagában nem elég. A név a kulcs, ami megnyitja az ajtót, de ha beléptünk rajta, odabent megfelelni kell. Apám, aki rendkívül művelt és nagy formátumú ember volt, mindig arra tanított, az életben az utónév a fontos. Én magam mindig azon voltam, és azt hiszem az első őszhajszálakkal el is értem, hogy ne csak vezetéknevem legyen. Noha a párizsi Rothschildok manapság kevésbé hivalkodnak arisztokrata életstílusukkal, azért szabadidejükben még mindig hódolnak úri kedvteléseiknek. Tartanak például egy istállót a legnemesebb telivéreknek. A Longchampi versenypályán szívesen találkoznak a nagy nemzet nagyfiai. Törzsvendég itt Eduard de Rothschild báró, akiről a bulvárlapok azt pletykálják, hogy inkább gavallér, mint bankár. Ez őt nem zaklatja fel különösebben, végül is a lóverseny számára magánügy. Miért titkolnám, hogy nagyon lelkesít a lótenyésztés, és lenyűgöznek a lóversenyek? Ha éppen nem a bankban dolgozom, akkor időm nagy részét ezzel töltöm. A telivérek tenyésztése ugyanakkor nálunk családi hagyomány. Nagyapám, akinek utónevét magam is viselem, komoly versenyistállót tartott fenn. Ma már ezt aligha lehetne pénzzel bírni. Ezért én már egy kicsit visszafogottabban űzöm. Ezúttal azonban nem Eduard foglal helyet a díszpáholyban, hanem féltestvére Dávid, a párizsi bankház elnöke. Ők ketten nemrég létrehozták a biztosítótársaságok piacának legnagyobb ügyletét, és így a német Allianz Konzern tették a világpiac vezető vállalatává. Megszokták a győzelmet, a lóversenyen is. Igaz, a lovak kevésbé kiszámíthatóak, mint a részvényárfolyamok vagy az államkölcsönök. Nincs az az erő, ami egy Rothschildot rákényszeríthetne, hogy üzleteiről beszéljen, pénzről pedig semmiképp. Tudja, én nem szeretnék itt számokról beszélni, vagy belemenni abba, hogy a Rothschildok vagyonát másokéhoz hasonlítgassam. Azt hiszem, Franciaországban, és talán Németországban is történelmi hagyomány,
hogy a Rothschildokat a leggazdagabb családok közé sorolják. Biztos, hogy másokhoz képest sok előjoggal rendelkezünk. Nem kell féltenünk a megélhetésünket. Azt azonban meg kell mondanom, hogy az utóbbi 20-30 évben jóval nagyobb vagyonok jöttek létre, mert voltak, akik látványosabb gazdasági sikerekre törtek. Németországban is. Ezeknek az embereknek több van, mint a Rothschildoknak, noha ők maguk kevésbé ismertek. Tudom, hogy társadalmunk felső rétegéhez tartozom, de hogy visszatérjek a kérdésére, nem fogok összerogyni gazdagságom pszichikai vagy morális terhe alatt.